Itt plusz 25 fok van, nem is véletlenül, hiszen alapvetően a Nyíregyházi Állatpark kontinensenként mutatja be földünk élővilágát. Ázsiában vagyunk jelenleg, és itt ezek az állatok, akiket itt láthatunk, a borneói orángután, a komodói varángután, ezek mind-mind hőérzékeny fajok, a meleget kedvelik, és nyilván ilyenkor a hideg időben ők nem tartózkodnak a külső kifutóban. A zöld piramisban olyan állatok és növények élnek, amelyek egyáltalán nem bírják a hideget. Ilyen például a komodói óriás sárkánygyík. Nem véletlenül fekszik szétterülve a hüllő, a padlófűtés előnyeit élvezi. Révészné Petró Zsuzsanna, a park szóvivője azt mondja, a hőmérséklet mellett a táplálkozásukra kell odafigyelniük. Náluk például nem is a melegre kell figyelni, hanem arra, hogy meghízhatnak nagyon hamar. Éppen azért vannak itt különféle környezetgazdagítási eszközök. A húst sem adjuk oda ezeknek az állatoknak, hiszen ragadozó életmódot folytatnak, hanem felkötjük egy kötélen keresztül, meg kell dolgozni a takarmányért, mert így fit állataink lesznek. Az állatparkban a tisztaságra is ügyelnek. Nem mindennapi érzés lehet úgy takarítani az akváriumban, hogy közben cápák úsznak a medencében. Ilyenkor az egyik kollégánk, az egyik búvár takarít, a másik pedig biztosít, hiszen nem tudjuk a cápákat más akváriumba berakni. Ez egy 500 000 literes tengervíz. A tengervizet egyébként mi állítjuk elő, és nagyon szépen lehet látni, hogy itt már hófehér a kora az úzalék, míg ott sokkal szürkébb. Tehát reméljük, hogy ahogy kinyitunk, újabb pompával fogjuk majd várni az óceánáriumban látogatókat is. Attól, hogy a járvány miatt ideiglenesen zárva tart a park, a dolgozók minden nap gondoskodnak az állatokról. Az extrém hidegben a szokottnál több takarmány fogy. Akik ilyenkor több időt töltenek a hidegben, sokkal vitamindúsabb, energiadúsabb takarmányt kapnak, de figyelünk arra is például, hogy ha vannak kismamáink, nekik megint csak változtatunk a takarmány adagjaikon. Bambusznádat kapnak a vörös macskamedvék. Ting-Tinget és Szecsuánt nem zavarja hideg, hiszen természetes élőhelyük a Himalája. 4000 méter magasan ennél zordabb időjárásban is életben tudnak maradni. Szinte testközelből lehet őket látni, és jól látszódik, hogy nem csak egy nagyon hosszú fedőszőrük van, hanem egy puha ajszőrzet is. Ennek segítségével abszolút nem foglalkoznak a nagy minuszokkal. Ráadásul a farkukat takaróként használják. Ennél talán érdekesebb, hogy a sivatag hajóit, a két pupú tevéket sem zavarja a hideg. Ilyenkor több zsírt raktároznak el pupjaikban, amely melegíti is őket. A hétvégén várható tartós hidegben fokozottan figyelnek a park munkatársai az állatokra, és ezt ajánlják a házi állatokat tartóknak is.